Az elmúlt évekhez hasonlóan idén is elindította adománygyűjtő akcióját a Magyar Vöröskereszt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei szervezete. Sokan használt ruhákat adományoznak ilyenkor, azonban ez a fajta adományozás egész évben zajlik, az összegyűlt ruhákból ilyenkor is tudják pótolni a készleteket. Az év végi szeretett akcióban ezért elsősorban tartós élelmiszereket és tisztítószereket várnak az adományozóktól. Ilyenkor karácsonykor egy picit mindenki jobban odafigyel arra, hogy adjon másoknak abból, ami van. Egy pici is nagyon sokat számít, tehát akár egy kiló liszt, egy kiló cukor, vagy egy olaj, vagy egy tábla csokoládé nagyon sokat számít nekünk, hiszen a sok pici adományból állnak össze azok a szeretett csomagok, amiket a rászorulók részére ki tudunk osztani december közepe tájékán. A Magyar Vöröskereszt megyeszerte számos helyen van jelen, ezért szinte mindenhol tudják, hogy kihez kell fordulni a segítségért. A szervezet számos megkeresést kap írásban és személyesen egyaránt. Az adománykérő levelek konkrétan tartalmazzák, hogy a kérelmezőnek mire van szüksége, a szervezet pedig a lehetőségeihez mérten támogatja ezeket a kéréseket. Nagyon sokan jönnek úgy hozzánk, amikor ilyenkor derül ki, hogy nincsen tűzifára való, nincsen élelmiszerre való. Mi elsősorban élelmiszerben és ruházkodásban tudunk segíteni az arra rászorulóknak. Arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy az, aki tartós élelmiszert szeretne nekünk hozni és rajtunk keresztül eljuttatni a rászorulóknak, arra nagyon figyeljen oda, hogy a termékeknek a szavatossági ideje az minél hosszabb legyen, hiszen lejárt szavatosságú élelmiszert akkor sem, ha tartós fogyasztási cikkről van szó, nem oszthatunk ki. Illetve ilyenkor felszokott kérdésként merülni, hogy ugye családon belül barátokat szívesen ajándékozunk meg saját készítésű befőttekkel, dzsemekkel, ilyesmivel. Ezt mi nem tudjuk átvenni, tehát csak boltból vásárolt és garantált szavatossági idővel ellátott termékeket vehetünk át. A Vöröskereszt csak ezeket a termékeket adhatja át a rászorulóknak. Ez akár több száz család számára jelenthet hatalmas segítséget az ünnepi időszakban.